kérlek, húgyd be a szemed, helyezd magad kényelembe, és vedd föl a számodra kedvező pózt, kényelmes testhelyzetet, a valódi öngyógyítás és a valódi meditáció feltétele a semleges test. A semleges békés testállapotban lehet meditálni is, és a semleges békés testállapotban lehet az öngyógyítási folyamatokat felerősíteni. Ilyenkor a hormonháztartás elmozdul a melatonin termelés irányába, hogy regenerál, és elkezdi gyógyítani azokat a sérüléseket, változásokat, ami az egyensúlytól eltérő állapotok a testben. És a mai alkalommal egy hálaáramlatot csinálunk, amely hálaáramlat tulajdonképpen az egyik legerősebb öngyógyítási technika. Ezt minden nap megcsinálhatod tested, lelked gyógyítására, és ezzel teheted a legtöbbet a legegyszerűbb módon annak érdekében, hogy boldogabb, egészségesebb életet élhess. És arra kérlek, vegyél egy-két mély levegőt, hogy az ellazulást ezzel is segítsd, és ha pár mély levegőt vételen túl vagy, akkor arra kérlek, hogy kezdjük el ellazítani a testet. Először a bal lábfejjel. Kezd arra kérlek, és kezd el tudatosítani, hogy amerre a figyelem, arra az energia, illetve a figyelmeddel kísérd végig az egyes testrészeket, és kezd el őket ellazítani. A bal lábfejen kezd az ujjakkal, végig egyesével, és kezd el a lábujjaknak az ellazítását a maga tempójába. Majd, ha ez megtörtént, akkor arra kérlek, kezdj el fókuszálni a lábfejedre a maga tempójában. A talp és a lábfej teljes ellazítására koncentrálj. Nyugodtan mozgasd meg a testrészédet közben, hogyha kell vakarózni, ilyesmi, nyugodtan tedd meg. A lényeg, hogy minél semlegesebb, süppedősebb, csendesebb, harmonikus állapotba kerüljön a test. Aztán arra kérlek, hogy a bokát is lazítsd el, majd a bal lábszárat a maga tempójába fölfelé haladva, és ezeket a testrészeket is juttasd el ebbe a semleges, süppedős állapotba, és ezután tovább fölfelé, a bal comb következik elől hátul, egészen a csípő aljáig. És ha végigértél a bal lábadnak az ellazításán, akkor arra kérlek, hogy helyezd át a figyelmedet a jobb lábfejedre, és a jobb lábfejeden is az ujjaiddal kezd, és egyesével az ujjak megfigyelésével kezd el az ujjaidat ellazítani, kilazítani a szalagokat, izületeket, kicsi izmocskákat. Ezután a lábfej ellazítása következik, majd a maga tempójában jöhet a lábszár, és ha azt is végig kísérted figyelmeddel, akkor kérlek, kezd el ellazítani a combot is a jobb lábadon. Immár mindkét lábad belekerült ebbe a csendes, harmonikus, semleges állapotba, mely ideális az öngyógyításra, ideális a meditatív állapot elérésére. Ezután arra kérlek nagy szeretettel és hálával, hogy a bal kézfejedre helyezd a figyelmedet, és ott is az ujjakkal kezd, a hüvelykujjtól kifelé haladva a kisujj felé, egyesével helyezd ellazult kényelmi állapotba az ujjakat, és amikor a maga tempójában ezen végighaladtál, akkor jön a kézfej és a csukló ellazítása. Majd tovább emelve a figyelmedet az alkar felé, az alkar izmai, inszalakjai és a könnyék izületének ellazítása következik.
ezt követően, szintén továbbra is a maga tempójában, a bal felkart a váll alsó zónájáig lazítsd el, bicepszet, tricepszet, és ezután válts a jobb kézfej megfigyelésére, és az ujjakkal kezdve ott is kezd el a semleges állapot elérését. Az ujjak után a kézfej következik, majd a kézfej ellazítása után a csukló és a jobb alkar könnyékig, és ha ez is megvan, akkor jöhet a felkar, a jobb triceps, biceps egészen a váll alsó zónájáig. Ezután arra kérlek, hogy helyezd át a figyelmedet a csípőd tájékára, a köldök alatti zóna, a gátig, oldalt a csípők, a fenék, és különösen a gát, amit mindig feszesen tartunk kiskorunk óta. A bilizésnél ezt jól belénk verték, és arra kérlek, hogy lazítsd ki az összes izmot körbe, minden irányba, az egész zónát vedd figyelembe, és kicsit engedd meg magadnak, hogy a belső szervekre is figyelj. Ha bárhol feszültséget érzel, lélegezz bele abba a testrészbe, vagy abba a szervbe, az szokott segíteni az oldódásban, az ellazulásban. És hogyha ez megvan, akkor arra kérlek, hogy emeld tovább a figyelmedet a köldök és a gyomorszáj közötti zónára. Itt van a legtöbb belső szervünk, és körbe a derék felső része, hátul a hát középső része. Ezt a zónát arra kérlek nagy szeretettel, hogy vedd figyelmed középpontjába, a belső szerveknek is szentelj figyelmet, és amennyire csak lehet, hozd ezt a területet is egy semleges, csendes, harmonikus, kicsit süppedős állapotba, hogy a tested elérhesse azt a semleges állapotot, ahol a legerősebb öngyógyítási folyamatok működnek. És ha ez is megvan, a maga tempójában, kérlek emeld tovább a figyelmedet a mellkastájékra, és a mellkastájékon arra kérlek körbe a lapockák, bordakosár zónájába, és igyekezz mindent ellazítani. És ha kell, lélegezz bele, ott, ahol feszültséget érzel, a napból idehozott feszültség, mind itt is megjelenhet, és engedd ki ezeket a feszültségeket, majd tovább emeld kérlek a figyelmedet a vállövre, és a vállak, kulcsont és csukjás izom tájékát lazítsd el, az egész vállövedet engedd ki, ernyedjen el, jusson ebbe a süppedős, csendes, harmonikus állapotba ez a test rész is. Ha ez is megvan, arra kérlek, hogy a nyakadat lazítsd el körbe, elől mindkét oldalt és hátul, és ahogy ez megvan, érezheted, hogy a párnába egy kicsit jobban belesüpped a fej, hiszen az ellazult nyak beleengedi, mélyebbre engedi a fejet. Ezután az arcokat is lazítsd el, kérlek az arcizmaidat, ne legyen bennük semmi feszültség, majd ellenőrizd, hogy nem ráncolod a koncentrációtól a homlokodat, azt is lazíts ki, engedd ki, és ha ez is megvolt, akkor jöhet a szemhéj ellenőrzése, a szemhéjat is engedd ki teljesen, feszültségmentesen. És ha ez is megvan, akkor jöhet az állkapocs ellazítása. Ha az állkapocs ellazítása megvan, akkor arra kérlek, hogy engedd ki azt is, és ha kényelmesnek tartod, akkor
kérlek a szájpadlásodra tedd fel a nyelved hegyét, ezzel összekapcsolva a két fő meridián, segítve az energiaáramlást és az öngyógyítási folyamatokat. Ha ez is megtörtént, akkor a fülek körüli teret vedd figyelmed középpontjába, és ezt is lazítsd el. És ha magad tempójában ezen is túl vagy, akkor végül a haj alatti zónák következnek, a fejbőr és alatt a koponya ellazítása figyelmeddel. Ez a záró része a test ellazításának. Ha most a gyakorlatot jól csináltad, a tested semleges, harmonikus állapotba került, ha valahol maradt egy kis feszültség, ne csinálj belőle ügyet, a további gyakorlat során majd el fog szépen elnyerni, el fog oszlani, és a légzésed is elgyengült, elcsitult, alig érzékelhetővé vált. Az igazi meditációban a légzés szinte nem is érzékelhető, így minél csendesebb a légzés, minél kevésbé érzékelhető, annál közelebb vagy a meditatív állapothoz, és igyekezz az elalvás és az ébrenlét határmesdjén maradni. Ezután arra kérlek, nagy szeretettel és hálával, hogy elvégzed ezt a gyakorlatot, hogy gondolj valamilyen élményre, valami emlékre az elmúlt napokból, bármilyen apróság is lehet, vagy nagy dolog, olyan élményre gondolj, amiért hálás lehetsz, amiért hálát érezhetsz. És arra kérlek, hogy a lehető legnagyobb részletességgel kezdj visszagondolni erre az emlékre, és ahogy megvan az emlék, mind az 5 érzékszerved szempontjából kísérd végig a csodálatos élményt, mit hallottál, mit láttál, mit éreztél, milyen testérzeteid voltak, esetleg ízlelések, milyen illatok, mindegyik érzékszervedre figyelve éld újra ezt az élményt, és érzékeld, hogy a szívedben megjelenik a hála érzése ennek hatására, hogy az emlék előkerült a memóriádból. És ezután a magad tempójában arra kérlek, hogy fogj egy második emléket a közelmúltból, bármilyen apró is legyen, vagy nagy dolog, és ezt a második emléket is hasonlóan az előzőhöz arra kérlek, hogy gondold újra, elevenítsd fel, és szintén mind az 5 érzékszerved szempontjából a lehető legélesebben próbáld meg újraélni, és engedd, hogy a hála érzése fölerősödjön a szívedbe, és hozzáadódjon az előző élmény hálájához. Ez az összekapcsolódás, és ez a hála fölerősödése, ez a hála áramlat. Ez a legerősebb öngyógyítás, és a legerősebb transformációs érzelem, mely a rezgésedet a lehető legmagasabb állapotba emeli. Ezután arra kérlek, nagy szeretettel és hálával, hogy egy harmadik élményre is gondolj. És ez a harmadik élmény, ez szintén legyen valami olyan a közelmúltból, amelyért hálás lehetsz, amely örömöt vagy hálát okozott neked, és gondold végig ezt az emléket is a magad részletességével, amennyire csak tudod, minden érzékszerve figyelve, és az ottani érzelmeidre is, és ahogy ezt végig gondolod, engedd, hogy a hála felerősödjön a szívedben, és hozzáadódjon az előző 2 élmény okozta hálával, és érezheted, hogy a mellkasodban a hála kitágul, engedd is, hogy így történjen, és engedd, hogy a hála felerősödjön olyan erősen, amennyire csak képes. És ha ez a hála érzése felerősödik, akkor arra kérlek, hogy kezd el kiterjeszteni tudatosan ezt a hálát, sugár irányba a szívedből,
mindenfelé, úgy, hogy az összes sejted, az egész tested átitatódjon a hála érzésével. A sejtjeid nap mint nap önzetlenül dolgoznak azért, akár az életüket is feláldozva, hogy te boldog és egészséges legyél, és ugyanúgy, mint a kisgyermek, hogy várja a szülőtől a visszacsatolást, a megerősítést, a köszönetet, ugyanúgy minden sejted várja tőled, hogy visszacsatolj, hogy visszajelezz, hogy elégedett vagy az a munkájával, elégedett vagy a teljesítményével. Erre a legjobb mód a hála érzése, ezzel tudod a legerősebben visszaadni, megköszönni azt a sok jót, amit a sejtjeid nap mint nap érted tesznek. Aki nem hálás a testének és nem hálás a lelkének, az sajnos megbetegszik. Aki hálás a testének és hálás a lelkének, az meggyógyul. És ezért arra kérlek, hogy sugárirányba terjeszd ki ezt a hálaérzést a mellkasodból minden irányba, amilyen erővel és képességgel és érzelmi intenzitással csak bírod, és figyeld meg, hogy gömb alakban minden irányba terjed, figyeld meg, hogy a nyakadon keresztül felér a fejed búbjáig, figyeld meg, hogy a vállaidon keresztül eljut egészen a kézujjaid hegyéig, majd arra kérlek, hogy arra is figyelj, hogy lefelé haladjon a törzseden, végig a belső szerveiden is, a csípődön keresztül, a combokon át, a térdeken keresztül, haladjon végig az a hála a lábszárakon keresztül, a lábujjaid hegyéig. És ezután arra kérlek, hogy ezt a hálát ne a bőröd határáig küld, hanem ezt a hálát küld ki a bőrödön kívül, körülötted van, létezik egy aurameződnek is hívott éteri test, amely energetikailag véd, és ott van körülötted nap mint nap, és sugallatokkal lát el. És kérlek, hogy a bőrödön keresztül engedd ki ezt a hála érzését, pumpáld ki minden kilégzéseddel, és érzékeld vagy lásd, hogy tojás alakban a körülötted lévő tudati mező, energiamező megtelik a hála energiájával. Egy tojás alakú energiamező van körülötted, mely a hála által aranyszínű fénnyel telítődik. Érzékeld vagy lásd ezt a történést, minden egyes kilégzéssel pumpáld ki ezt a hálát a térbe, körülötted lévő energiamezőbe. És ezután arra kérlek, hogy most elhallgatok egy-két percre, hogy engedd ezt a hálát, és tartsd az érzést, és igyekezz minden sejtednek és körülötted lévő energiamezőnek is hálát adni a maga teljességében, azért, mert léteznek, azért, mert érted élnek, és azért, mert nap mint nap érted tesznek.
ezt a gyakorlatot végigcsináltad vele, hogy ezt minden nap megcsinálod és gyakorlod, akkor nagyon szépen fog javulni az egészséged. Ez egyik legjobb jó, amit nap mint nap önmagadért tehetsz. Kívánok sok erőt a gyakorláshoz.